Az 1960-as évek elején a kisebb-nagyobb városokig minden településen olyan bunkereket alakítottak ki, amely védelmet adhatott a hidegháború alatt. Makón az 1970-es években a nagy árvízkor használták a polgári védelmi vezetési pontot. Mint megtudtuk, ha akkor nem lett volna tervszerű a kitelepítés, innen indították volna a riasztást. A föld alatti helyiségekben a tanácsi vezetés dolgozott egykoron szovjet eszközöket használva. A makói pince még most is megvan, bár otthadó bútorok, penészette technika és oszlásban lévő papírok találhatók benne, nagyon érdekes titkokat rejt a város történetéről és múltjáról. Háború idején néhány napot itt ki lehetett húzni, de például a tanácsvezetők, a családtagjaikat nem hoztatták le, itt kimondottan csak a civil polgári vezetés volt, légópincét alakítottak ki máshol, úgyhogy itt csak a város irányítása volt. A technika, mint mondtam, olyan, hogy néhány napot át lehet vészelni, vészkijárattal is rendelkezik, tisztálkodó egységekkel, pihenőszobával, és ami nagyon fontos volt, hogy a kommunikációs rendszer, ami akkoriban a telefonokat jelentette. A legutóbbiban Molnár Lajos vette ki a részét, közel 15 évig dolgozott a törzsben tartalékos katonaként. Ő volt a központkezelő, kézi kapcsolású telefonon fogadta és továbbította a hívásokat. Lajos bácsi azt is elmesélte, a pincében elméleti gyakorlatokat játszottak le a tisztek. Ezt egy történettel támasztotta alá stábunknak. Általában tanácsi vezetők voltak itt ebben a polgári védelmi törzsbe, akiknek az volt a feladatuk, hogy egy szimulált vészhelyzetet megoldjanak. Tehát az egyik ilyen eset volt például, amikor a szegedi nagyállomást atomtámadást érte, és a makói törzsnek össze kellett állítani egy mentőegységet. Ebben az egységbe ugye mindjárt voltak teherautók, markológépek, mentőautók, buszok, minden összeállították a konvojt, és 2 óra múlva ott voltak az atomcsapás helyszínén. Ebből lett egy kis probléma, hogy túl gyorsak voltak ezek a makójak, mert ott még kicsit meleg van, meg nem illik ilyen gyorsan azért odaérni, de annyira ügyesek voltak, hogy összehozták papíron. A pince látogatásra olyan sokan voltak kíváncsiak, hogy 3 turnusban kellett leengedniük a látogatókat a szervezőknek. Makó titkának felderítése nem valósulhatott volna meg a Szirbik Miklós Egyesület tagjainak kezdeményezése nélkül, illetve az önkormányzat engedélye nélkül, ugyanis a védelmi vezetési pont a város tulajdonában áll.